Sziasztok, sok szeretettel köszöntök mindenkit a Mozi Büfé 2024-es évadának első adásában. Itt van velem Iván és Csabi, szokás szerint összehoztunk egy találkozót, bár jó pár hónap eltelt a legutóbbi óta, de remélem nem felejtettetek el minket. Sziasztok! Szevasztok! Na hát nagyon örülök, hogy újra a tettek mezeire lépünk és betörünk az éterbe, mert ugye volt egy elmaradásunk a vámpír filmek birodalmában kalandozva. Ugye mindig felhozunk néhány filmet, amit így ajánlunk egymásnak, megnézzük, és ezekről beszélgetünk. És legutóbb egy animációs filmmel barátkoztunk, előtte pedig egy kőkemény európai horrorral, és most pedig átevezünk a horror és vígjáték elegyére, a Renfield című produkcióra, ami tavaly látott napvilágot, és Chris McKay rendezte, akinek egyébként például a Holnap háborúja című filmet köszönhetjük, de a Lego Batman-t is ő csinálta, szóval elég színes az életmű, nem tudom kinek melyik filmje ismerős, vagy melyik tetszett, nekem megosztó figura egy picit, de ami talán ennél is fontosabb, hogy a Renfield főszerepében kettő darab. Igen? A holnap háborúja, ez az Edge of Tomorrow? Aha, az övé. Tomorrow War, nem az Edge of, igen, nem a Tom Cruise, hanem a Chris Pratt Azt nem. film. Na, ezért lettem volna kíváncsi. Igen, mert egy picit így csalóka a cím, mert az Edge of Tomorrow az tényleg egy jó, egy jó dolog. Nekem a Holnap háborúja kevésbé volt sikeres. De visszaugrunk a Renfieldre, a két legfontosabb dolgot talán még nem mondtam, az pedig Nicolas Cage, mint Dracula gróf, és ugye a másik főszereplőnk, aki pedig Nicholas Hoult, akit olyan filmekből ismerhetünk, mint például a Mad Max Fury Road, amit tudom, hogy Ivánnak egy nagy kedvence, de szerintem Csabi is szerette, mint nagy Mad Max fan. Szóval Renfield, nem is tudom, ezt én hoztam, ugye? Ha már így elkezdünk beszélgetni, vagy én vetettem fel az ötletet, Te Igen. ajánlottad. és nagyon kíváncsi vagyok, hogy hogy éreztétek magatokat a film közben, mert ahogy szoktunk ugye beszélgetni erről az egészről, én elárulom azt, hogy nekem ugye elsősorban Nicolas Cage miatt volt fontos ez a mozi, aki ugyanis az elmúlt években egy elég kalandos időszakot élt meg, és ezt szerintem akik picit foglalkoznak a filmek világával és Nicolas Cage munkásságával, azok jól tudják, hogy iszonyatos adósságba verte magát, és ennek következtében gyakorlatilag mindent el kellett vállalni, amit csak felajánlottak neki, és sokáig úgy volt ő, hogy nagy évben szarik erre az egészre, amit ő annó Oscar díjig művel, de hát ez nem egészen így van, hanem a kényszer is belerántotta olyan produkciókba, amiktől az Isten mentsen minket. Viszont azért 10 év alatt, most így az utolsó 10 évéről beszélünk főleg, lerakott egy-két alapfilmet, mint például a Szörnyszülők, vagy a Mandy, akár a Szín az űrből, meg a Pig és a Joe. Ezek voltak így szerintem a leginkább kiemelkedő szerepei abból a tucatnyi moziból, amit összehozott. És azért volt fontos szerintem a Renfield, mert a gigantikus tehetség elviselhetetlen súlya című nagyszerű filmje után 2022 után 23-ban is kihozott egy olyan mozit, amire szerintem a Nicolas Cage rajongók már régóta vártak, mert ezzel végre újra azt mondhatjuk, hogy olyan filmben szerepel, ami azért forog a köztudatban, és nem tűnik el a videótékák vagy a streaming felületeknek a legalján. Na most ebből kiindulva érdekel engem elsősorban, hogy nektek mit adott ez a film, vagy épp mit nem adott. Azon kívül, hogy Nicolas Cage-et és a főszereplő srácot imádjuk, vagy sem. Nem tudom, hogy kezdjük az estét. Iván vagy Csabi, akartok pár szót mondani először? Hogy érzitek? Hát én tudok valamit Na, mondani erre a kérdésre. kíváncsi vagyok. Én örömmel láttam egyébként Nicolas Cage-et ebben, szerintem jól tudta hozni ezt a karaktert, élvezetes volt nézni, én úgy láttam, hogy ő is élvezi, Ez így és van. ez jó volt. A főszereplő nekem nagyon tetszett, én nem tudtam, hogy ki ő, ezt utólag mondtad el, Ja, tényleg, tényleg. de örömmel hallottam, hogy akkor ő az is, hogy újra látom, és ezek szerint jól van és játszik, és akkor alkalmazzák őt, és ez jó. Előző szerepében is szerettem, vagy hát nem is tudom, hogy előző szerepe volt-e, az Hát nem még a követem múltban így van, annyira persze. Igen, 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 de ezeket a ott van dolgokat. mindenképp.
Én nagyon megörültem, hogy ezzel a témával foglalkozik a film. Hát persze kérdés, hogy kinek mi a téma. De Igen, mert erről én még nem egyébként nem úgy beszéltünk. emlékszem, hogy te a Nicolas Cage miatt ajánlottad, hanem ott tartottunk, hogy az Engedbe Tudom, című filmnek a igen. végén voltunk, és fölmerült ez a kérdés, hogy akkor van-e ebből menekülés? Ugye ott ül a kisfiú a Igen, igen, vonaton, igen, a igen. ládájában ott van a vámpír, tehát az elején van annak az Igazad van. útnak, ami, igen, tehát ezen az úton, akkor ez a Renfield, ugye kiderül a filmben már 70-80 éve, vagy nem is tudom hány éve, de Pontosan 90, több igen, mert azt évtizede nem rajta mondtam van. el, és igazad van, hogy gyakorlatilag arról szól a Renfield, hogy ugye ő Dracula úgymond jobb keze, és a mai világban még mindig egymásra vannak utalva, mert Dracula úgymond nem tud létezni Renfield nélkül. Renfield is valamilyen szinten függ Draculától, ugyanakkor szeretne végre önállósodni és saját életet szerezni, vagy visszaszerezni, úgymond, és épp ezért kialakul egy ilyen nagyon komoly lélektani sztori. Igen, én azért örültem ennek a filmnek, mert egy nagyon fontos kérdést, és úgy emlékszem, vetettél föl te az Engedjben című film végénél, hogy van-e ebből szabadulás? Uh-huh. Mert ők akkor elindulnak a vonaton. És akkor láthatjuk, hogy majdnem 100 évvel később, akkor van-e ebből szabadulás, mert hogy akár egy évszázadig sincsen. Igen. És ez a film erről szól, hogy egy bántalmazó kapcsolatból, vagy egy ilyen, uh, hát igen, bántalmazó kapcsolatból, vagy ahogy a film hivatkozik erre a kapcsolatra, társfüggés, itt azért többről van szó, tehát egy toxikus bántalmazó kapcsolatról van szó, lehetne szabadulni. És nagyon tetszett, hogy terápiás csoportot jelenítenek meg a filmben, és várakoztam, hogy hát mi lesz a csoporton. És hát persze csalódnom kellett nyilván, hogy a csoport folyamatból nagyon keveset ábrázolnak, inkább egy-két fordulópontot csak, és inkább az akcióban vezetik le hát a kitörést, nem pedig a lassú épülésben, a lassú integrációban, de hát az nyilván egy másik műfaj lett volna. Abszolút. Tehát a csalódást az okozta, hogy reménykedtem egy gyógyulást ábrázoló filmben, mert szerintem kevés a terápiás gyógyulást jól ábrázoló film, Uh-huh. és főleg vígjáték kategóriában kevés, mert a drámában még gondolom csak-csak találunk, trashben még kevesebb, és ott reméltem, hogy valahogy többet vegyítik a csoportmunkát az akcióval, de hát csak ennyi sikerült, és itt volt egy hiányérzetem, de azért örülök, hogy egyáltalán a témát megpendítették, mert mert az előző film, ugye az Engedj be, az inkább egy megbetegedés történet volt. Hm. Ezután meg kívánkozott egy gyógyulás történet, és ebből a szempontból egy szerencsés választás. Végül is igen, igen. És tényleg jól mondod ezt, hogy picit én is, amikor először fölmerült a hír ennek az egésznek, akkor mertem remélni, hogy komolyabb síkra terelődik, de azt nem gondoltam álmomban se, hogy ennyire nem, és ezért én is azt éreztem végig, hogy tök jó lehetett volna ez, hogyha pici pluszt fektetnek abba a részébe a dolognak, amit te is mondasz, hogy a lélektani terepet egy picit nagyobb fénnyel mutatják be, mint amennyit kapunk. Kíváncsiak, hogy Csabi egyébként erre mit gondol majd, vagy szeretne ő most itt hozzászólni egy-két mondat erejéig ahhoz, hogy alapvetően mit érzett a film kapcsán, és aztán visszaváltunk kívánra, hogy folytassuk ezt az eszmefuttatást. Hát köszönöm a kérdést. Alapvetően nekem ez, én nyilván láttam ezt a vonalat benne, ezt a terápiás, hogy úgy fogja fel a kapcsolatát ennek a Renfieldnek és a Drakulának, mint egy ilyen bántalmazó kapcsolatot. Nekem alapvetően egyébként ez egy nagy kedvencem, ez a fajta kapcsolat. De egyébként ez nem a Renfield volt, erre általában egy Igor volt. Uh-huh, És uh-huh. még szlövikeztek, Igen. hogy magát a csoportot úgy hívják, hogy Drág, Hm. DRAG, nem tudom milyen Uh-huh. kapcsolat csoportja, és látod ki is van írva összeolvasva, és ezeket az ilyen fantasy irodalom dregeknek vagy drágoknak mondja, azokat az emberi segítőket, akik a vámpír körül cserénykednek. Hm. Ugye láttuk nagyon szépen megmutatva a skandináv filmbe. És én nagyon bírom ezt. Eleve nagyon tetszik az, hogy van egy ilyen
eléggé hatalmas lény, és mégis egy ilyen irgalmatlan esendősége van, hogy viszont nappal mérhetetlenül sebezhető, és Igen, ez. kell neki egy ilyen dada, aki neki intézi a dolgait. Ami nekem hangsúlyosabb volt ebben a filmben, egy kicsit az az érzés volt, hogy olyan, nem is tudom. De én nekem alapvetően úgy jöttem ki a végén, hogy így, na, jó, oké, jó volt. És az rossz érzés volt az, hogy ilyen középszerűnek éreztem a Aha, filmet. na, erre voltam kíváncsi alapvetően, hogy tetszett, mert itt leszünk szerintem mi barátok most kivételesen, mert mindig azt szokott lenni, hogy te mondod azt, hogy azt, amit általában mi nem mondunk róla, azt te kimondod, és nekem pontosan egy picit ez volt a bajom, hogy nem is videótékás feelingem lett ettől a filmtől, mert ez ugye egy tök jó dolog, mert azt mi is képviseljük ezeket a retro faktorokat. Nekem inkább ilyen tévéfilm feelingem volt egy picikét, és na ez Igen. viszont már bántott. Ez viszont egy picit bántóan hatott, és majd kibesézzük jobban, hogy hol. Viszont Jó. mégis valahol meg az alapfeltevés, amit Iván is elkezdett, az viszont egy hatalmas nagy poén valahol, hogy próbáltak belevinni valami fricskát ebbe a... Mindig olyan komolyan vesszük Drakulát általában. Jó volt, voltak már ilyen paródiák, ugye Vámpirok bája, meg hasonló, tehát hogy léteznek vígjátéki elemekkel is meg tűzdel Drakula filmek, de azért általában a Drakula az vagy egy kőkemény horror, még a mai napig ugye jönnek újabb és újabb ilyen filmek, vagy pedig gyönyörű szép, már szinte érzelmi, akár az Engedbe, vagy a Interjú a vámpírral, tehát ott is azért alaposan Coppola, vagy a Coppola. igen, a Bram Stoker Drakulája. Tehát, hogy jó, hogy mondod ezt, hogy tehát egy nagy hiányérzet bennem is maradt. Viszont neked is tetszett ezek szerint azért az az alapfeltevés, hogy hogyan mutassuk be ezt a kiszolgáltatottságot. Igen, de úgy éreztem, hogy a komikus elemekkel minden egyes milliméternyi élét elvették ennek. Uh-huh. Hogy nem tudtam a végén, hogy mit akartak ők ezzel mondani, hogy Uh-huh. a komikus elemek révén elfogadhatóbbá akarták tenni annak a terhét, hogy valaki egy ilyen bántalmazó kapcsolatból ki tud menni, és igenis ki lehet jönni, vagy hogy ebből gúnytűznek. Én szerintem számomra ez a határ, és itt kíváncsi vagyok az Ivánnál, hogy ő mit gondol erről, számomra ez a határ nem volt világos, vagy mind a mellett, hogy láthatóan leteszi a voksát a film a bántalmazó kapcsolatok nyilván elítélésén, és amellett is leteszi a voksát, hogy a kiút az egy valamilyen jellegű terápia, és hogy ez fájdalommal jár, de valahogy picit úgy éreztem, mint a Malénánál, hogyha emlékeztek, hogy a kivitelezése az üzenetnek teljesen ellentétes volt a tartalommal. Uh-huh. És nekem azért ez egy picit olyan, úgy nem értettem, hogy a készítők azok milyen szándékkal rakták bele ezt a terápiás vonalat, hogy csak egy ilyen érdekes újdonságként, hogy húzzanak egy csavart rajta, és nem elsétáltak a valós súlyos tartalom mellett, vagy hogy belerakták a tartalmat, de végül úgy elpoénkodták, hogy hiteltelenek lettek. Nem, ezt nem tudtam Uh-huh. eldönteni. Na, Iván, ez egy jó kérdés. Most ezt végül még én is kérdezhetném, hogy te hogy érzed ezt, aki egy picit jobban belelát ebbe az egész világba, hogy mennyire érdemes vagy lehet viccelődni mondjuk ezzel az egész témakörrel, szerinted? Tehát, hogy lehet-e vicc köré felépíteni ezt, hogy mondjuk egy terápia, vagy akár egy olyan lélektani probléma, ami terápiát kíván, hogy vagy ezzel? Ugye ez egy önsegítő csoport, amit bemutatott, ebből a szempontból ez nem egy pszichoterápiás csoport. Uh-huh. Mm, Egyébként, ezt csak így mondom. A terápiát nem lehet megkezdeni egy bántalmazó kapcsolatban, mert nem alkalmas a helyzet arra, hogy pszichoterápia kezdődjön. Ennek véget kell előbb vetni, valamilyen módon ki kell jönni. Tehát ennek megállt kell először állítani. Viszont, hogy viccelni mennyire lehet, arra az a válaszom, hogy szerintem mindennel lehet viccelni. Nekem nem volt ezzel bajom. Én nem értem, hogy Csabi pontosan mire gondol, hogy kifejtés elmondja. Most így nem tudok ezzel vitázni, nem tudom, mire gondol.
Hát a szabad válaszom igazából nincs ilyen, hogy konkrétan, inkább pont, hogy kérdést teszek fel, hogy számomra nem volt világos, hogy mennyire gondolták üzenetértékűnek a filmben ezt a terápiás vonalat. Inkább egy ilyen. Szerintem hagyjuk a terápiát, inkább csak azt mondom, hogy vannak gyógyító kapcsolatok, vagy gyógyító kapcsolódási módok, vagy gyógyító közösségek, vagy gyógyulás, mint olyan létezik. Aha. Hogy van kiút, tehát ez az állítása. Tehát alapvetően a film azt mondja, ami előző podcastunk végén föltett kérdésre, hogy igen, van kiút. Most beültél a vonatfülkébe ezzel a vámpírral a ládádban, egy életre a rabszolgája leszel, de lehet, hogy nem lesz a rabszolgája egy életre, ha ebből ki akarsz jönni, kijöhetsz. Valószínűleg mások segítségével. Tehát itt azért van egy ilyen kitétel, hogy egyedül nem, magányosan ezt a munkát nem tudod elvégezni, de valahogy a nyilvánosságban, tehát a csoport nyilvánosságában mások szemében tükröződve, ha meglátod magad értékesnek, szerethetőnek, és elindulsz egy úton, ami nehéz út lesz, akkor az az út, az kivezethet ebből a toxikus kapcsolatból. Az, hogy hogyan valósítják meg, hát úgy valósítják meg, ahogy el tudják adni. És mivel tudják eladni? Vérfürdővel, ilyen vicces elemekkel, horrorral, Drakulával. A Drakula egyébként szerintem egy jó választás. Azért, mert azt mutatja, tehát azt érzékeltet tulajdonképpen a Drakula karaktere és végtelen élete, hogy aki ilyen kapcsolatban van, annak úgy tűnhet, hogy ennek sosincs vége. Tehát magát ezt a végtelenséget jelképezi, de Ja, nincs tehát végül is kiút. szimbolikus már maga a karakter Ugye is. ez rögtön az elején elhangzik a csoporton, amikor mondja ez azt hiszem a csoportvezető, hogy ijesztő tudom, hogy azt hiszi, sosem változik semmi. Egyébként azt is látjuk a film elején, hogy meddig jut magában az illető. Tehát, hogy az önsegítéssel odaig jut, hogy maga is egy ilyen vadász lesz, mint a Dracula, és egy ilyen bűnös életben tartja magát, és körülbelül annyit tud módosítani, hogy a szerinte gonoszokat szedi össze Igen, áldozatnak. próbál ilyen jó tündérré De válni, vagy hát ilyen igazságosztóvá. igen, de a bűnös, gonosz Uh-huh. énképből nincs kiút, tehát az izoláció az folyamatosan bent tartja. Ugye ez Hm. az az izolációs rész, amikor ott megint csak a engedj be filmet idézem, hogy elmegy sörözni. Ő beül egy sörözőbe, pontosabban ő Aha. nem sörözni megy, és ott akár kapcsolódhatna is másokhoz, meg is invitálják az asztalukhoz. És ugye az izolációt választja. Számára a kör bezárult, és ennek megfelelő is lesz annak a familiárisnak a vége. Ez a familiáris viszont bemegy egy közösségbe, ott elkezd különböző más inputokat kapni, és azt szépen fölcsipegeti, és ott akkor felerősödik valami benne. Hm. Mindegy, ez már a film elemzése, a válaszom csak az, Persze. hogy szerintem a témával lehet viccelni, el kell adni, de egyértelműen állást foglal a film abban, hogy igen, van kiút. De én ott éreztem a cinizmust az ahogyanba. Tehát ahogyan megmutatja a kiutat. De Én miért? ott nem volt annyira egyértelmű a végén. A jeleneteken keresztül nem volt Szer- egy, mikor felépíti az új otthonát, és az új enyét. Hát az a Hogy ilyen nagy közepe, az a harmadánál van kb. és harmadánál, igen. Tehát van egy ilyen hullámvölgy benne, hogy ő egy új apartmanba költözik, ilyen nagyon jó hm. munka ruhát vesz fel, meg kifejezetten színessé válik az élete, és akkor aztán a Dracula ott megjelenik, és ott ez egy jelenetet. És ugyanúgy a végén is a Draculával való leszámolás, az kifejezetten egy ilyen komikus gór jelenet, meg amikor bemegy a csoportba a Dracula, az is egy ilyen jellegű. Tehát, Ez hogy egy nagyon valahogy, fontos jelenet nekem, mind a hát akkor kettő. fogsz is beszélni, de hogy én úgy éreztem, hogy ezek annyira túl vannak tolva, egyébként főleg az, amikor próbál változtatni magán, és berendezi a lakását, hogy kicsit már úgy éreztem, hogy ez egy ilyen fricska a változás. Itt akarok csak annyit hozzátenni, amit a legelején megemlítettem, hogy szerintem itt pontosan az jön majd elő, amit a rendező kapcsán mondtam. Tehát ez a
McKay ezt szeret így túltolni szerintem mindent. Tehát a Lego Batman movie is olyan volt, hogy már minden volt benne, és a Holnap háborújával nekem az volt a bajom. Ugyanezt éreztem, hogy annyi mindent akart belepréselni a végére már az ember, hogy egyszerűen azért omlott össze a kártyavár, mert nem bírta el azt a nyomást, amit alulról kapott, és picit ezt érzem szerintem, ez ami benned is ilyen bizonytalanságot okoz, vagy pedig így a nem tetszést váltott ki, hogy megpróbál itt megfelelni ez a film ennek a lélektani vonalnak, próbál egy kicsit komolykodó lenni úgy, hogy közben viszont nem lehet teljesen komolyan venni, mert egy olyan műfajban valósították meg ezt a Renfieldet, ami magától értetődően várja, akár a gort, akár az eltúlzott mozzanatokat. Tehát pont azt érzel szerintem, amit én is éreztem, hogy ahol több lett a film, abból lehetett volna jóval kevesebb, viszont ahol meg kevés, ott meg lehetett volna jóval több, csak akkor nem ez a rendező csinálja. Ez nincs is lezárva egyébként teljesen ez a sztori, tehát itt szerintem Dracula karakteréből adódóan is, aki nagyon jó Nicolas Cage, de viszont kevés egy picit a vásznon, mintha nem lenne egyértelmű, hogy ez a film ennyi volt, vagy pedig akarunk itt egy folytatást, vagy ne talán egy franchise. Tehát szerintem ez is benne van abban, amit a Csabi mond, hogy miért érzi azt, hogy vagy fricska, vagy olyan elmismásolt egy picit. De kíváncsi vagyok, hogy Ivánnak például, amit az előbb elkezdtél, hogy két említett jelenet, amikor ugye Dracula egyrészt lemészárolja ezt a csoportot, meg a végén is, hogy mi az, amit ebből úgymond fontosnak tartasz. Ez egy folyamatnak a része. Tehát itt azért mégiscsak ezen a szabadulási folyamaton megy végig a film. És ugye az elején, amikor ugye meghallja ezeket az együttérző mondatokat, hogy ijesztő, azt hiszi, hogy sose változik semmi. Hát ilyenekből hall valószínűleg elég sokat. Ugye ő azt hiszi, hogy csak áldozatot szedni jár oda, de valójában ragad rá valami más is, meghallja ezeket az üzeneteket, elindul egy ilyen folyamat. És akkor van egy ilyen rész, hogy ez a nyilvánosság előtt megmenti a rendőrnőt ott Uh-huh. a, az étteremben, akkor megint kell egy kis vérfürdő, ugye, mert hogyha aztán az egy ilyen szabály, hogy valahány percenként, ha nincs valami robbanás, vérfürdő, akkor az emberek nem nézik végig a filmet, nem lehet eladni. Szóval akkor ott van egy Megunjuk a ilyen. popcornt. De mi történik lényegében, tehát kapcsolati szinten mi történik? Ha kivágnánk a vérfürdőket, akkor itt az történik, hogy egy nagyon masszív visszajelzést kap, hogy ő egy megmentő, egy hős, ö, dicséretet, hálát érdemel, ilyeneket mondanak nekik, meg is köszönik sokan, és egész egyszerűen hitetlenkedve hallgatja ezeket a hangokat. Tehát egy más minőségben látja magát, mint amit megszokott, mert amit megszokott, az egy ilyen tipikus, ilyen manipulatív üzenet jellemzően a bántalmazótól, aki mindig csak nagyon keveset ad, és a fő üzenete az, hogy a másik az egy ilyen, nem csak hogy alantas lény, hanem hogy életképtelen a Minden, külvilágban, életképtelen a kapcsolaton kívül, igen, és hogy az a kevés, amit a bántalmazó kér, az a kevés, azt megtagadni tulajdonképpen méltatlanság, azt tulajdonképpen kegyetlenség, és hogy ő bűnös, továbbá azt is hallgatja, hogy a legtöbb dolog, ami rossz történik a kapcsolatban, azért ő a hibás. És ehhez képest, ez a bűntudatos, manipulált énképhez képest azt hallja, hogy, és még hozzá nem egy valakitől, itt jön be a nyilvánosságban több embertől, hogy ő jó. És akkor ott látod az arcán, hogy ki bontakozik, gyakorlatilag egy élettel telik meg, az elszigeteltségnek a helyére belép a külvilág, és akkor elindul ezen a nyomon. És közvetlenül ezután a jelenet után van, hogy a csoportban ki tudja mondani, hogy ki kell szabadulnom egy toxikus kapcsolatból. Tehát ezután egy csoportjelenet van. És akkor addig, hát úgymond nem a saját szabadulása érdekében járt, hanem prédát szedni. Jó, igaz, hogy nem ezeket az embereket, hanem az ő bántalmazóikat. De akkor elkezd magáért tenni valamit, és azt mondja, hogy tudom, hogy ez egy nehéz ügy. És ott olyan szinte már pszichoedukatív párbeszédek következnek, amiket idézhetnék a régi podcastban, ezeket végig be is olvastam volna, de Igen, igen. azért van egy-két kulcsmondat ott, ami így baromi fontos. Például mondja azt, hogy úgyse értitek meg. És minden áldozat ezt érzi, hogy ő egyedül van, ő egy nagy bűnös, és őt nem lehet megérteni. És akkor elkezdik mondani, dehogy nem. Ugye így érzed, ugye úgy érzed, hogy mit tudom én, simán megölhetne egy csettintésével, meg
meg hogy ő milyen birtokló, és akkor elkezd észrevenni, hogy oké, hogy a Dracula úgymond a karakter miatt speciálisá teszi az ő esetét, de lényegében, amiket elmondanak, az mind igaz. Hm. És akkor, hát igen. Jó, most lényeg az, igen, elkezd önmagává válni, most lehet, hogy túl van tolva, vagy nincs túl tolva. Lényeg az, hogy az izoláció helyett a közösség, a szürkeség helyett a színesség, és valakinek a rávetített képnek való megfelelés helyett egy saját képnek a kibontakozása. Ugye itt is van egy felismerés egy ponton, hogy ők érzékelnek engem, hogy én milyen vagyok. Tehát ő engem lát. Nem pedig nekem kell megfelelni valaminek, ami kiszolgálja a kapcsolatot. És ezután belép ebbe a gyógyulási folyamatba a Dracula. És akkor oda megy a színes lakásba, és akkor ott elkezdi manipulálni, és az egy nagyon masszív, narcisztikus, pszichopátiás, manipulatív szöveg jön. A lényege az, hogy minden követ megmozgat, hogy bebizonyítsa, hogy az áldozat, ez Renfield, ugye, hogy ő tulajdonképpen egy gonosz, sőt, ő a gonosz, nem én a Dracula, te vagy a cserbenhagyó, és akkor még mélyen beforgatja benne a kést, hogy mert a családod is, szóval, hogy elhagytad meg te eleve gonosz voltál, én csak a hatalmat adtam a te eredendő gonoszságodhoz, tehát nagyon mélyre lekapar, és ilyen szuggesztíven, ugye, amit a Draculához szoktak kötni, meg általában a vámpirokhoz, de a narcisztikusra is igaz, hogy szuggesztíven, beledöngölősen, vissza-vissza, a földbe vissza, hogy megint azt érezzem, mint régen, hogy tényleg igazad van. Nem is érdemlek jobban, nem is tudok megélni rajtad kívül, a hatalmad nélkül, a bűvkörödön kívül, ebben a kegyetlen, félelmetes világban, és hát nem is vagyok méltó az életre. Csak a maximum a te kiszolgálásodra, vagy általában a szolgaságra, mint olyan. És akkor ugye ő próbálja akkor védelmezni ezt a bontakozó, éppen rügyező változási folyamatot, ugye belelapozza a önsegítő könyvbe, hogy te szeretnivaló, vagy te elég vagy, meg ezeket a kulcsmondatokat próbálja. Igen. Mit mondtál? Nem Ugye hallott. Bibi odabelinek, és akkor tudod, így néz a Rick, hogy mi van? Igen. Igen, és akkor próbálja még a Drakulára is applikálni, hogy tudom, hogy milyen nehéz Szerintem lehet az élő halottnak lenni, de hát érted, nem működhet. És hát lényegében, hát ha megfigyeled, ahogy az étterem után csoportjelenet jön, akkor ezután az összeomlás után, mert a Dracula győz, ugye? Az igen. összeomlás után megint csoportjelenet jön, de az már az a csoportjelenet, hogy a Dracula lemészárolja a csoportot. Ez a csoportmészárlás, ez, mint ahogy kiderül a végén, nem valóságos mészárlás, ugye, mert aztán vissza vannak hozva az életbe. Jó, persze most én itt elegánsan váltogatok a szimbolikus meg a konkrét síkok Persze, között, de igen. a mondani való érdekében teszem Uh-huh. ezt. Én azt gondolom, hogy ez egyrészt volt szimbolikus aktus, ami azt mutatja, hogy a narcisztikus, manipulatív közbelépése miatt lerombolódik benne a felépülés. Hm. Ezek a kezdeti morzsák, ezek nem elegek ahhoz, hogy beteljesedjenek, és benn marad a kapcsolatban, és ugye a csoport, mint belső reprezentáció, a másoknak az elképzelt másoknak, a segítő másoknak a bent magában őrzött képe nem elég erős. Nem elég erős, hogy fenntartsa magában, és hogy ő rájuk hallgatva őket kövesse, végül is kilépjen a kapcsolatból, összezúzódik benne, meghalnak, majd később persze föltámasztódnak. De sajnos egyébként az a helyzet, hogy sajnos konkrét szinten is van ilyen, hogy Hm. valódi veréssel, valódi fenyegetéssel, életveszélyes zsarolásokkal, meg egzisztenciális zsarolásokkal ugye valakit benne lehet tartani. Tehát a Dracula, amikor látja, hogy ez sem elég, akkor ő konkrétan megmondja, és ha nem, ha ez sem elég, hogy te nem érzed magad elég rosszul ahhoz, hogy velem maradj, akkor ne felejtsd, hogy bárkit megölök, vagy bármeddig elmegyek, Hm. hogyha te kimersz lépni. És ilyen is sajnos van, és konkrétan is vannak ilyen dolgok. Úgyhogy ez egyszerre szimbolikus és valamennyire konkrét. Jó, nem ilyen skálán azért általában, de azért igenis van ilyesmi. Fizikai erőszak, bosszú és destrukció. És akkor jön a véres küzdelem, egy masszív rész, számomra le is ül a film, mert ugye ez unalmas most már, tehát régen, amikor kicsi voltam, akkor alig vártam az akciót, most alig várom a kapcsolati elemeket az akciók után. Hát igen, De változó. tud szólni számomra is. Egyébként nekem ezek az akciójelenetek voltak olyanok, Peti, hogy úgy éreztem, hogy
Nekem, ahogy az Iván mondja, igen, leült a film, és én ott éreztem azt, hogy régen ezzel ki lehetett fizetni egy filmet, de a sorozatok korában ez már nem elég. Az a durva szerintem egyébként, hogy picit erre rácáfoljak, hogy most nemrég volt egy tapasztalásom ez ügyben, hogy simán el lehet adni ezt most is sajnos. Sőt, van egy olyan, nem akarok senkit bántani ezzel, de hát nem lehet ezt másképp kifejezni, mint hogy megvan ennek a műfajnak is a közönsége. Ja, ebbe biztos És vagyok. Ebbe érted, tehát, biztos vagyok. hogy az van, hogy szerintem jobb esetben az emberek valamit levettek. Így ezt az egészet nézve, ezt a filmet, hogy ebbe a horror vígjáték aspektusból kiindulva nagyon örülök, ha az emberek levettek valamit abból, amit az Iván most mondott. Viszont én azt érzem, hogy az átlag mozilátogató közönség, akik mondjuk nem a művész, vagy a cirkó, meg az uránia, meg ezekben a mozikban keresik a szórakozást, azoknak valami kevés jön ebből, és sokkal inkább a másik oldal fog tetszeni, és azáltal lesznek elégedett mozini nézők a film végén, hogy vaj, de klassz volt, ahogy ott szétkaszaboltak mindenkit. Tehát, hogy én meg azt érzem még, hogy még mindig megvan annak a közönségnek a vágya arra, hogy ilyen szinten elégüljön ki egy filmnézés alatt, ami miatt szerintem megéri ezeket a filmeket így megcsinálni. Mert De ahogy beszélgettünk, ha levittük volna ezt egy komolyabb szintre, akkor már Európában járunk, és figyelj, valószínűleg igen. de oké. Én azt mondom, hogy jó, nem baj. Azokba a mozikba is nagyon sok olyan pár ment el, akik hasonlóban vannak, és be lett adva valakinek egy ötlet esetleg, hogy Uh-huh. az egyik szerint egy vámpírfilmet néztünk, és lehet, hogy a bántalmazott fél hát Magára észrevesz ismer. valamit, Aha. magára ismer, és azt gondolja, lehet kezdeni valamit, és lehet is kezdeni, és én föl is hívtam kollégákat, vagy Hm. hát igen, kicsit tájékozottam, hogy az ilyen típusú adások elejére vagy végére, vagy valahova szokás beilleszteni egy mentálhigiénés üzenetet, és azért van néhány webcímem, néhány linkem, Uh-huh. hogy Uh-huh. akik ilyesmiben vannak, most ezt Ja, nem tudom, hova persze. rakjuk, de ezt valahol Hát olvassuk tegyük már majd. be, vagy a végére, vagy az elejére, Hát vagy a videóban lehet a végére is, meg mert, mondhatod is, mert hogy hogy van, mert ha hogy ne magadra lenne. ismersz, Persze. és tudod, hogy ebbe vagy, akkor van remény, vannak telefonszámok, van jogi segítség, van pszichés segítség, és konkrétan vannak ilyen csoportok. Ez egyébként nagyon jól mondod, sőt, hát és ne szégyeljék esetleg azt, hogy meglépni azt. Nem? Tehát, hogy senki ne féljen attól, hogy De jól emiatt mondod mondjuk. egyébként, jól mondod, mert szégyen és félelem az ezek egyik, vagy két legfontosabb ilyen beragasztó tényező. Igen, igen. Tehát, hogy Hogy merjetek bátrak lenni, hogyha úgy érzitek, hogy akár érintettek vagytok hasonló szituációkban, hogy lépjetek egyet magatokért. igen. Hát jó, most erre a tévéfilmre még csak annyit mondok, hogy hát nem, ez nem jutott eszembe, hogy tévéfilmes, csak hogy ez a középszer, igen, Picit ilyen, hát nem tudom, így, igen, tehát, hogy valami volt, ami lehetne jobb. De ez a amúgy meh, jó. ez a meh, Igen, kicsit. És azért sajnálom, mert egyébként meg marha jó. Tehát most például ezért imádom ezt a podcast sorozatot, hogy úgy, hogy veletek is megbeszéljük ezeket a filmeket, hallom vissza tőletek ezt a sztorit úgy, hogy ugye én is láttam, de már ahogy Iván elmondtad ezt az információhalmazt, érzem azt is, hogy egyébként meg egy tök frappánsul összerakott kis film, mert végeredményben nagyon fontos ilyen kulcs dolgokat elrejtettek, ahogy mondod, ilyen üzenetgyanánt is az emberek felé, hogyha nézi valaki, és esetleg lehet, hogy nem is érzi, vagy nem tudta eddig, hogy benne van egy ilyen szituációban, de valami felsejlik előtte, hogy hoppá, basszus, ez átérzem jobban, mint kellene, és már egy picit belegondol, vagy utána néz annak, hogy mi a fene van az életemben. Tehát, hogy lehet, hogy tök jó az, hogy könnyedebb csomagban megpróbálják az emberek felé azt az üzenetet átadni, hogy igenis van és kell foglalkozni önmagunkkal olyan értelemben is, hogy semmilyen körülmények között munkahely, család, bárhol, tehát toxikus kapcsolatban ne keveredjünk, barátok vagy vélt barátok között is akár. És azért is nagyon jó ez a film ebben az értelemben, hogy és végig kattogott a fejemben, hogy egyébként hány ilyen komoly drámában láttuk már ezt a sztorit egyébként. Tehát, hogy viszont akár a Carrie, ahol ugye az elnyomó anya alól kitörő lány, aki aztán ugyanolyan
démoni erővel rendelkezik a végén, amikor már nem bírja tovább az elnyomást. Tehát, hogy hány ilyen kitörést látunk filmen, és jó, hogy azért ezzel így foglalkozik a mozi. De azért a Carrie szerintem más ról Igen, oké, szól. mert ott egy ilyen, Mert ott persze bullying csak, van, és inkább egy iskolai igen, mészárlást az látunk, ami is. én azt Hát kicsit máshova tenném. de hogy ott is ez nem, hogy valahol ott az anya, aki ilyen megszállott keresztény okokból kifolyólag a lányt állandóan így megpróbálja bezárni a szobába, szó szerint így totálisan elnyomni, azt talán egy picit emlékeztet, vagy nem tudom, valamiért nekem beugrott, hogy így a Dracula, meg a Renfield, és hogy ott meg az anya és a lány, aki jó, a sztori más, meg a végkifejlett, csak ezek az ilyen abuzáló dolgok, hogy így fölsejlenek akaratlanul. De hát persze egy csomó film szól erről. Hát igen, és nem mindegy, hogy melyik hogy szól erről. Mert Abszolút így van, jogos. Hát ez pont az a film, a Renfield, ami szerintem a popcorn cola közönségi élménynek egy ideális darabja. Amikor nem akarsz mélyreható drámát végülni, nem arra mentél, hogy lehúzzon az életről, hanem akarsz egy könnyed kikapcsolódást, de hál' Istennek a sorok között komoly tartalommal. most tudod, mit sajnálok? Na, Rájöttem. Ugye én most gyorsan megnéztem még egyszer, mert ezt uh-huh. valamikor nyáron néztem meg kb. Júliusban, vagy nem tudom. Igen, akkor jött. És akkor néztem ennek a pasasnak az arcjátékát, meg az egészet, ahogy az elején, Uh-huh. ahogy ezt a karaktert hozza, hogy ilyen fanyar, kiégett arccal szolgálja a mesterét, és hogy a, a, a végleges gonoszság és az ártatlanságnak a határán billeg, hogy ő Uh-huh. mennyit tulajdonképpen egy asszisztál valami szörnyűhöz, és mindössze ennyi ő, vagy valami több ő, és aztán meglátod a csoportban, ezzel a színészi játékkal, én ott lettem nagyon boldog, hogy úristen, ez valami nagyon jó film lesz. És ebből mennyit ki lehetett volna hozni Igen, ebből a küzdelemből, ezzel a tépelődő, persze, pont ezt mondom kócos én is. fejével, Ja, és ja. akkor az egész elmegy szokás szerint. Á, Valami irányba, valami trash-szerű. hát ez a baj egy picit nekem is. Tehát én először, amikor ez följött, jó, voltak verkfotók a Drakuláról, és már ott lehetett érezni, hogy ez nem lesz egy kőkemény film. Csak valamit mertem bele hinni, vagy képzelni többet, hogy nem állunk meg ezen a Szóval trash ebből valami szinten. nagyon jó lehetett volna, és Igen, a igen. Nicolas Cage-el is nagyon jó lehetett volna. Nicolas Cage partner lett volna szerintem ennek Abszolút, egy azt pici nagyon látni, hogy drámai, tehát élvezi. inkább egy drámavígjátékot csinál, és kevesebb akciót. Na, erről beszélek. Pontosan, amit most mondtál, hogy három dolog körül forog most egyébként ez a podcast szerintem, mind a mellett, hogy elmondjuk azokat a tartalmakat, amiket nagyjából észrevettünk, meg az Iván hozzáteszi a tudományos alapot, hogy ki lehetett volna hozni ebből sokkal többet. El lehetett volna vinni más irányba. Nem kellett volna, de mégis ezt választották. És ez az a rész, ami engem piszkál, hogy itt érzem én azt, hogy nem vagyok én abban biztos, hogy ez nem egy fricska. Egy rossz irányú fricska. Érted? De miért? Veszít. De Szerinted miért? gúnyolni akarja a pszichológiai vonalat, vagy így kikarikatúrázza, vagy... Igen, én nekem ilyenkor mindig egy picit van egy fura szájízem. Mondom, mint a Malénám, hogy, hogy, hogy nem mer belemenni ezt igazán bemutatva, mindig feloldja a valós feszültséget egy vérfürdővel, a valós feloldásokat mindig komikusan mutatja, és nem, és egy ideig elhiszem én, hogy ezt azért csinálja, hogy feszültséget oldjon, de amikor már a végén mindannyian azt mondjuk, hogy hát azért lehetett volna ezt másképp, meg lehetett volna ezt így, meg úgy, meg amúgy, akkor meg elkezdek gondolkodni, hogy várj egy picit, szerintem én nem tudom, hogy mennyire volt akkor az üzenet helyesen közvetítve. Vagy hogy vajon az volt az üzenet, amit én hiszek. És most már többetszere hallak titeket is pontosan ezeket a mondatokat mondani, hogy nem így, nem úgy, másképp, másfelé, jobban, hogyan. Elgondolkodtam. Szerintem egyébként itt az is nagyon fontos tényező, hogy ugye a Renfield, az, ha jól emlékszem, nem akarok butaságot mondani, most pont azt kerestem,
hogy ezt a Universal hozta, és nekik ugye ősidők óta volt ez a nagy híres Universal szörny filmek még a 40-es években, és ezt elkezdték ugye újjáéleszteni a 2017-es Múmiával, amiben a Tom Cruise játszott, de óriásit hasalt, és igazából itt pont az a baj szerintem, hogy amit meg én érzek, hogy azért érezzük, amit ki is mondunk, hogy ez lehetett volna sokkal jobb, mert az alapanyagban több rejlik, viszont a koncepció, ami mögé beálltak úgymond az alkotók, az viszont elvár egy ilyen, majdnem, hogy azt mondom, hogy egyfelől habkönnyű darabot, amiben nem férhet bele az, hogy szánt szándékkal levigyék komoly síkra ezt az egész sztorit. Viszont ezért nem gondolom, hogy fricska, mert egyszerűen az van, hogy ők arra appelláltak, hogy Nicolas Cage, aki pont előtte csinált egy elég nagy közönségkedvenc filmet, és azért van akkora név, hogy bevonzza az embereket, mert még mémként is imádták rengetegen, még hogyha meg annyi szarfilmet is csinált, akkor berakunk mellé egy feltörekvő fiatal színészt, aki egészen klassz filmekben játszik most már évek óta, és beharangozzuk egy akkora stúdióval a hátunk mögött, hogy egyszerűen ez ilyen ideális plázamozi. Mert gyakorlatilag az történt sajnos, mint ahogy egy ideális plázamozi volt egy pár hete a Méhész Jason Stathammel, ami hasonlóan komoly vonalat akar megérinteni, mert ott a telefonos zsarolás és kisemmizés amúgy kőkemény valóságát mutatja be, hogy hány idős embert semmiznek ki De akkor bűnözők. jön a méhész, és lemészárolja a zsarolókat. Na, és Az lesz a vége, igen? hát igen, és akkor ott van a Jason Statham, aki csapol egy kis mézet, mert a Meg kell kaptárt meg nézni. kell menteni, és annyira fölmérgesedik, hogy utána megindul, és hát rendet rak. Na de most ott is értettem, hogy miről szól, mire megy ki a játék, hogy rohadt köcsög világban élünk, mert tényleg idős emberek lesznek öngyilkosok, amikor meglátják, hogy lenullázzák a számláikat, és ez egy valós jelenség, erről pont beszélgettem utána barátokkal, hogy milyen iszonyat profi módon zsigerelnek ki embereket online felületen keresztül. Viszont muszáj elvinniük, látod, ilyen blödli trashbe, mert bocsánat, azt látjuk az anyagiakból, hogy az emberek tódulnak a moziba az ilyenfajta szórakozásért, amit De legalább akkor beadnak valami normális üzenetet emellé, mert hogy igen, tehát ott most is akkor nem az éreztem, van, hogy most ezt persze, el lehetne adni a mérföldet azzal, hogy jön a külső fenyegetés, valami idegen faj, hát vagy igen, idegen igen, nép, de mi lemészároljuk őket, és ehelyett akkor az van, ez már, hogy valami társadalmi szintű uh-huh, vagy relevanciát tartalmazó üzenetet behoznak, például akkor a méhészben ezt a telefonos zsarolást, akkor itt ezt a igen, igen, toxikus kapcsolatot és a szabadulást, abból hozzáteszem, még kiegészítik, tehát a társadalmi szinttel, hogy egyébként egyébként a Dracula is elindul egy ilyen kibontakozási folyamaton, ami a Renfield, uh-huh, csak az ő igen, igen, kibontakozása egy ilyen istenséggé válás, és hogy a teljes, tehát ilyen globálissá válás, a gonosz, tehát a narcizmus globálissá válása ott van hm. párhuzamos vonulatként, ami az ő terve. Csak most nagyon kifegyeztük a Renfieldre. Ez egy társadalmi szintű probléma, a korunk egy problémája Hát egyébként. egyébként Nagyon emlékeztek, kedvező a narcizmusnak. ez mire emlékeztet marhára engem? Most így beugrott, hogy beszélünk róla. Hát a Szellemírtók 2, Vigo, aki ugyancsak megfog egy kis szerencsétlent, ugye a Jánost, ott aki ott restaurálja a kis képeket, vezeti azt a galériát, és ő is a világ urává akar válni azáltal, hogy ugye János szerezzen Vigónak egy gyermeket, tehát valahol tök hasonló a felállás, hogy a nagy, hatalmas entitás az leuralja ugye ezt a szerencsétlen kis egyszerű embert, mint ahogy itt is látjuk, ahogy Dracula Renfieldet végeleményben magához láncolja, és ott is végig egy ilyen alá-fölé rendelés látható, meg az abból való, jó, nem ennyire komolyan végigvitt pszichológiai szabadulás, de hogy ez mindig is megvolt valahol, tehát ez sajnos szerintem nem is olyan, hát az alapprobléma nem új, és mint ahogy mondod is, ez minden másodpercben aktuálisan jelen van az életben. Jó, én csak azt Szám. akartam mondani, hogy Uh-huh. sajnálatos, hogy fos a minőség, vagy ilyesmi, Hogyne. de legalább beletesztek valamit, aminek itt és most nem baj, ha hallja valaki. Van jó hír, Iván, egyébként arról, meg Csabi, amiről beszélgetünk, hogy hasonló kvalitású dolgot el lehet mesélni egyébként nagyon profi minőségben is, és úgy, hogy ugyanígy megmaradnak benne a vicces, az elborzasztóan vicces, az elborzasztó, szó szerint elborzasztó és sokkoló jelenetek, viszont nagyon komolyan körbejár hasonló
lélektani folyamatokat, társadalmi folyamatokat, az pedig pont most a Nicolas Cage-nek a legújabb filmje, az Álmaid hőse, ez a Dream Jó, szenárió, ami igen. valami elképesztően jó. Tehát tényleg, és ott annyi a trükk, hogy egy olyan stúdió és egy olyan produceri stáb, az Ari Aster csinálta, aki ugye mostanában az egyik legkomolyabb ilyen horror rendező, Midsommar, Örökség, stb. Tehát, és az A24 stúdió, akik ugye teljesen benne vannak az igényes és kőkemény lélektani filmek vonulatában, tehát, hogy van, és pont Nicolas Cage-el egyébként egy olyan mozi, amit tökre érdemes lenne esetleg majd megnézni és elbeszélgetni róla, egyik későbbi adásban akár, amit ezt a sztorit kihozza jól. Tehát, hogy még most is van olyan, hogy van az az igény, ami viszont hál' Istennek megteremti a lehetőséget, hogy ne csak ilyen popcorn szintre emeljünk föl egy ilyen sztorit. Még egy annyit engedjetek már meg, hogy egy picit azért a Drakulán is Uh-huh. tőzzünk. Persze. Meg szerintem fontos egy picit, akkor vegyük elő Lugosi Bélát azért. Hát az alap akartam én is Szerintem. említeni. Az eleje a filmnek ugye az egyik legkomolyabb tisztelgés, ami viszont Így van, tehát képesen... hogy itt alapvetően engem teljesen megdöbbentett, hogy a Nicolas Cage akkor a Lugosi Bélának valamelyik néhai gyermeke. Mert hogy ugyanúgy néz ki. Én megnéztem utána a De klasszik. mert ez igaz? Nem, ő Coppola Tuti sarja nem. amúgy. Nem mondod, de durva. Persze, hát ő ugye unokaöccse, és azért nem is Coppolaként dolgozik, hogy ne a nevéből éljen. Tehát... Nem tudtam, Ja, ja, de, ja, ja, ja. de akkor viszont lehet, hogy ez egyébként egy erre utaló húzás, mert ugye úgy indul a film, ha emlékszel, Iván, te is, hogy fekete-fehér jelenetek vannak, és az konkrétan az Igen, újraforgatása az első Dracula filmnek, Aha, nem ahol tudtam. Lugosi Béla pontosan arc mimika, milliméter mimikára pontosan ugyanezt csinálja, igen, az egy tisztelgés. ugyanúgy néz ki. Uh-huh, uh-huh. Hát Vannak ilyen képek is, hogy egymás mellé van rakva a kettő, és azt mondta, hogy mi van? igen, ezt azt ott nagyon jól eltalálták, és egyébként én azért bíztam az elején még nagyon abban, hogy ez komolyabb lesz sokkal, mint ami a végére lett. Ami egyébként most kicsit szerintem durvában ekézzük ezt a filmet, mint kellene, mert azért így Igen, nem összességében kell annyira, persze. Én nem elkezdtem. igen, nem is úgy Én, értem, hogy mi elkézzük, vagy én ekézem egy picit durvábban, mint kellene. Egyébként egy tök kellemes kis hát popcorn mozina, tehát nem tudok más szót rá, de legalább fajsúlyos a mondandó. minden esetre az biztos, hogy nekem, ahogy néztem, egy kicsit, ez nem tudom, hogy mennyire, tehát nekem egy furán működött ez dramaturgiailag, hogy elindult ez az ilyen homázs a régi Dracula filmre, a Lugosi vonalra, és akkor utána bejött ez a nagyon erős színekkel dolgozó, meg vizuális nyomokkal dolgozik. Például azt láttátok biztos, hogy valószínűleg felfigyeltetek rá, hogy van az a jelenet, hogy bosszút áll Hm. a, annak a lánynak Igen, igen. a K szerető emberén, és hogy mögötte ilyen ragadozók vannak, ilyen nagyon egy ilyen díszlet raktárban itt rajtuk, és akkor ahogy megjelenik Renfield, mögötte egy ilyen kivillantott fogú, nem tudom, rémség van, aztán kicsit arrébb lép, akkor felfedi, hogy mögötte egy farkas van. Tehát, hogy valahogy mindig ez többször is előfordul egyébként a filmben, hogy a karakterek mögött lévő háttér utal a karaktereknek az éppen adott ilyen aspektusára, hogy most milyen minőségben vannak ott. Renfield az egy ilyen ragadozó minőségben volt. Tehát, hogy előjönnek ezek a modernek, Júj, és ez nagyon bennem fontos. valahogy... Tessék? Ehhez majd mondok valamit. Jó. Jó, tehát hogy erre fel lehet figyelni, de hogy valamiért nekem az első pár perc után annyira megült nekem az a hangulat, mint az a régi Lugosi film csinált, hogy nekem diszonánsá vált Aha. a később. És nekem nehéz volt utána behelyezkednem ebbe a laza, beszélgetős, ja, ezt nem mondtam el, ja, ez mondtad, hogy leírja magát a Renfield, és akkor utána gurul lefelé ez a ilyen trendi trendi goth történet a lejtőn, abban nekem nem nagyon sikerült beleülnöm, miután megláttam ezeket az eredeti képeket. Lehet, hogy ez azért, mert én annó megnéztem ezeket, és szerintem azok egyébként jó film. Persze. De nagyon, nagyon nagyot dobnak
ezzel a tiszteletadással egy nagyon illik oda, meg tényleg tök jó, ahogy Igen, ezt. igen, igen. Igen, picit tényleg az van, hogy végig arról beszélgetünk egyébként, azt lehet erre olyan, mint egy ilyen színuszgörbe ez az adás, hogy mindig kiemeljük, hogy mennyi jó része van, de Igen, ugyanakkor meg mindig visszaesünk oda, hogy basszus, miért nem csináltak, vagy miért nem tudod, fordítottak több időt arra, hogy egy picit minőségibb legyen, vagy nem tudom, hogy... Peti, tudod, hogy mi jut eszembe, hogy milyen ez a film nekem? Olyan, mint amikor egy irgalmatlanul laza diák bemegy felelni, és egy komoly témáról jól felel. Uh-huh, uh-huh. De olyan laza, és annyira, Ja, annyira értem. ilyen hányametin adja elő, hogy nehéz a Uh-huh. tanárnak elfogadnia a jó feleletet, mert nem beszél megfelelő tisztelettel a témáról. Aha, Érted, na amit igen, akarok? És persze. én nekem volt ilyen vizsgaélményem egyébként, ahol konkrétan én ezt megkaptam, Uh-huh. a, ez művészettörténet egyetemen, hogy megmondták, hogy csak ne mondaná Aha. ezt így. Így utólag 43 éves fejjel értem, hogy miért mondta ezt, és Persze, tökre, persze. most már értem, hogy miért mondja, de akkor meg úgy voltam, hogy oké, nem tetszett. Igen, De ez akkor meg a, ez megkaptam a el. alázat hiányzik, nem? Tehát hogy az Igen, elején igen, ilyen igen. nagyon-nagyon nagy De jó, mit mondasz, energiát tényleg fektet ez. abba, ez. hogy tényleg ugye így nekünk meg aztán kimondottan szerintem magyaroknak, hogy a Lugoséhoz Tehát ráadásul igen, innen ment, és lehet, hogy ez van az még utána. talán egy kicsi a vérünkben, ami kötődik az öreghez, és Abszolút hát szerintem, ja. hát azt tudjátok, hogy ott van a melszobra a Vajdahunyad szélén, Uh-huh. sarkán. Uh-huh. Mindig mutattam a Hogyne, hogyne. srácoknak, gyerekeknek, hogy na ott az igazi Dracula, tessék. Tehát, hogy pont ott egy ilyen kripta bejáratok környékén, hát olvas. Ja, Na abszolút, mindegy, abszolút. ezt még így akartam mondani, hogy ez a vonal, ez érdekes volt. Meg maga a Dracula, mint hogy jelenik meg, és szerintem ez egy reflexió talán az Iván fele is, hogy fricska, nem fricska, de beszél róla. Tehát, hogy ezzel egyetértek az Ivánnal, hogy, a- hogy elgondolkodhatunk azon, hogy mennyire veszik komolyan, de bemutatja ezt, és ahogy mondta az Iván is, hogyha valaki egy ilyen szituációban látja ezt a filmet, akkor lehet, hogy ez lesz a kimozdító pont. De szerintem Uh-huh. egyébként ez még el is hangzott még a skandi vámpírnál is. De hogy mindig mások voltak ezek a vámpírok. Tehát, hogy ott voltak ezek a nagyon, nagyon explicit, nagyon erőszakos Peter Cushing és a Lee párosa, a Van Helsing és a Dracula, ahol ez egy ilyen nagyon erőszakos, nagyon primér megjelennek, azt széttépek mindenkit jellegű volt. Aztán volt ez a nagyon misztikus, de Uh-huh. ugyanakkor nagyon szerelemmel átitatott, nagyon érző, és egyben baromi cool Francis Ford Coppola-s Bram Stoker Dracula, és akkor volt egy csomó ilyen köztes történet utána a 2000-es években, A voltak ezek a penge, változások, penge, igen, tehát az is amikor egy új fajta. behozzák ezt az afroamerikai vonalat, egyébként szerintem baromi. Nagyon. Egyébként ez tök jó, hogy behoztad ezt magadtól is, mert akartam egy ilyet kérdezni a adásba, hogy látjuk mi ezt a vámpír dolgot, akkor ha már egy picit erről itt beszélünk, hogy és ezért nagyon jó, hát hogy a Nosferatu-val ugye kezdtünk, ugye Murnau 20-as évek, és igen, nagyon-nagyon gazdag a vámpír film Igen, egyébként, tehát és hogy ennek a fényében úgy látom, hogy most viszont ez a része került előtérbe a Drakulának, meg a vámpírnak, ez a pszichológiailag értelmezett kapcsolati uh-huh. aspektusa. Hát mert nagyon fontos, hogy igazából itt a Renfield a főszereplő szinte, és nem is a Dracula, és ezt is sokan kifogásolták, hogy lehetne akár egy külön Dracula De filmet is. végre, tehát Igen, bocsánat, igen, igazad van. már Meg tököm tele van akartál mondani azzal, valamit, majd hogy még. mindig az agresszorról szólnak a sorozatok, mindig a pszichopata sorozatgyilkosokról szólnak a híradás, annak költözünk Halloweenkor, Majd elegem van. mondanék egy Végre az áldozatról, annak küzdelméről és annak szabadulásáról szól. Igen. Én meg sem néztem ezeket ilyen-olyan sorozatokat, nem érdekel. Nem érdekel már az, hogy hogyan ölt meg, miért ölt. Tehát menjen a börtönbe, aztán Na, én csak azt akarom elmondani, hogy egyébként jó, hogy ezt mondod, érdekes, hogy ezt mondod, mert hogyha visszatekint az ember a régi Hammer horror filmekre, akkor ott viszont nagyon hangsúlyos a Van Helsingnek a vonala, a vadászé, Uh-huh, uh-huh. a vámpír vadászé. Tehát ott nagyon sokszor baromi kevés a képernyő ideje a Drakulának,
és sokkal több a nyomozás, meg sokkal több ez a viktoriánus ilyen Sherlock Holmesos történet, hogy hol van, ki van megharapva, micsoda, paf, jövünk a karóval, elintézzük. Tehát, hogy ott egy ilyen nyomozós történet sokkal előtérben van, és ugyanúgy egyébként szerintem sokkal jobban előtérben van például a Bram Stokernél az ilyen belső motiváció, meg az, hogy ez Igen, egy ilyen torz szerelem, ami nála van, és ott nagyon sok szerepet kapnak a nők, akik ott egyébként abszolút. eléggé háttérbe vannak szorítva. És szerintem ebben a filmben például ugye a ázsiai, amerikai Mm. sidekick, vagy main kick, nem is tudom, hogy mondjam, de hogy ez egy nagyon érdekes figura volt. Egyébként szerintem valami komikus. Igen, ő nagyon egy ilyen vonalat visz, hogy ilyen nagyon Nagyon védte, de mókás. hogy most ezzel csak arra akartam reflektálni, hogy szerintem ugyan nagyon sokszor hangsúlyos a Dracula filmeknél, de én úgy látom, hogy azért vegyes a kép, meg talán azt is kiemelném, hogy ezek az erők, tehát hogy a Dracula is ereje, hogy hogyan jelenik meg, hogy szerintem a régi filmeknél Dracula ereje egy ilyen nagyon nehezen megfogható, szinte ilyen hipnotikus Uh-huh. jelenlét. És aztán a Bram Stoker Draculába, meg egy-két ilyen Hammer filmben, meg pár ilyen 80-as évekbeli creepy filmben előjöttek ezek a szörny aspektusok, hogy rendes, barom jól megjelenített CGI, vagy pontosabban akkor még szerencsére nem CGI, hanem Igen. rendes, kézzelfogható maszkírozással megcsináltak a Gary Oldman egy olyan félember féldenevéré, hogy megőrültél. Igen, jó volt. Van Helsingben is ugyanez volt egyébként, és itt is azt lehetett látni, hogy itt szinte ilyen gonosz mágus, meg félig meddig ilyen sebezhetetlen vadállatszerű, ilyen emberszörny Uh-huh. féleség volt ez a Igen, Dracula, az már is a az a fogsora is ilyen csupa egybefüggő. egybefüggő nagy fogak, tehát hogy kevesebb szerepet kapott a csábítás, mert Uh-huh. ha megnézem a korábbi Dracula filmeknél mindig az volt, hogy azért ő ott a Dracula az rá, tehát hogy ő elcsábította az Igen. áldozatait, ott a Renfield nem szállította neki a vért, Uh-huh. Uh-huh. hanem a Drakulának egy fő aspektusa volt az, hogy rejtegették előle a lányokat. Hát ez egy ilyen ragadozó itt, nem? Inkább ez a Egy ilyen karakter, férfi egy ilyen... ragadozó, igen, ez biztos az Iván erre tud mondani, de hogy milyen érdekes, hogy ahogy minden kor tükrözi picit, a milyen vámpíron van, most egy picit Persze. ez az ilyen narcisztikus kapcsolat, ami tulajdonképpen már ilyen gender függetlenül ott van, és hogy ez a hangsúlyos benne. Tényleg, Iván, akartál mondani az előbb valamit, amikor a Csabi mondta, hogy a háttérben ott vannak ezek a karakterisztikák, hogy Az, hogy milyen minőségében van jelen, ugye? Igen. És ez megragadott, mert számomra egy kedves pszichológiai vagy pszichoterápiás iskolát idéz föl. Már maga ez a kérdés, hogy ilyen vagy olyan minőségedben lehetsz jelen. Vagy ilyen vagy olyan minőségedet valósíthatod meg, testesítheted meg végső soron. Hát nem is az a kérdés egy idő után, vagy hát úgy is mondhatnám, hogy úgy is ránézhetsz a kérdésre, nem az, hogy miért van így, vagy miért van úgy, miért alakult így, miért alakult úgy, hanem hogy igazából mit akarsz magadból, melyik változatodat, melyik verziódat akarod létrehozni, az áldozatszedő gonosz szolgát, vagy pedig valakit, aki kiszabadul, függetlenedik, és megmentő, hőssé válik, mások megmentőjével. Ez a Dasein analízis, aki hm. ezzel foglalkozik, és Ezt micsoda, még egyszer mondan betűzt, kérlek? Dasein, németül Dasein Mint hogy ott analízis. levés. Igen, ez egy egzisztencialista De szép. Ó, de szép. pszichoterápiás irányzat, és azt teszi föl, hogy tehát melyik lét lehetőségedet valósítod meg, és annak milyen következményeit. Abban nagyon érdekes, nekem ez Ez egy ilyen nagyon Heideggeri szimpatikus. történet. Igen. Látom, hogy ennek van egy ilyen, ez a self-koncepció. Ez de jó. Na, Nagyon jó. most feltüzeltél, ez egy velem Nagyon lesz, amivel ajánlom. belesek. Nagyon ajánlom. Egyébként vannak fönt online konferenciáik, vagy nem, tehát valós konferenciák, amik online most már fönn vannak az anyagok és megtekinthetők.
Nagyon jó. design analitikus konferencia beírod, akkor fogsz találni. Látom. Ezek általában az álmokkal foglalkoznak, és azokon keresztül megy a terápiás munka. Mindegy, nem megyek bele, mert itt most itt, itt ez a lényeg, itt a Renfieldnél. Tulajdonképpen ez Renfieldnek a fő kérdése és tépelődése, és tulajdonképpen az egyik létlehetőségéből a másikba esik folyton oda-vissza, hogy ki vagyok én. Igen, A így van. sorozatgyilkosok sorozatgyilkosa, a szürke szolga, az örök rab, vagy egy kiszabadult színes pulóveres valaki, egyébként megmentő, vagy aki a gonoszságát tulajdonképpen hősiességre váltja, ugyan ilyen hőstetteket is, vagy ilyen hősöket is ismerünk korábbi filmekről, akik ugyan pszichopaták, de próbálnak ilyen jó zsaruk lenni. Ugye ez tükröződik nekem abban a mondatában, amikor megkapja a visszajelzést, hogy maga egy gonosz ember. És mondja, igen, de olykor jól jön. Akkor is megvalós. És akkor lemészárol egy fél ilyen bűnbandát, ugye. Akkor is megvalósít egy létlehetőséget. És De akkor, egyébként bocsánat, folytass. és akkor a legvégén választ ezek közül egyet, hogy akkor én leszek a párkapcsolatot építő, megszabadult valaki. Akkor éppen. Hát, jó. Most a film formanyelvén ez nekem azt üzeni, hogy akkor letette a garast amellett, Igen, igen. Ezt de higgyünk benne, hogy... hogy ebbe gondolkozz magad, hogy önmagam melyik verziója akarok lenni tulajdonképpen, tehát ez egy elég fontos. De Iván, nem erről szól egy csomó ilyen film, főleg Hát de, Chuck Norrisnak vannak ezek a klasszikus jelenetei, hogy egy helikopter érkezik a távolról, és egy ilyen izmos férfi fát vág. És egy jól szabott öltönyű tábornok megjelenik mögött, és azt mondja, hogy Johnny, szükségünk van rád. Én már nem az a Johnny vagyok, aki régen, és Hát ez a legszebb talán. visszahívják, érted, és a következő kép, hogy egy ilyen gépágyúval lövi, érted, az ellenséget. A legszebb ilyen az emlékeztek a Rambo 3-ban van. Hát a Rambo, Tibetben Istenem, a van. legnagyobb. Hát a legnagyobb. Tibetbe segít a monkoknak, és ott kalapálja a Templomot templomot, és akkor elmondja neki, ugye Trautmann a felettes, hogy Troutman. mindig is ott volt, csak le kellett szedni a felesleget, tehát amikor a szobrász Igen. idézi, hogy Fú, ez de jó. Igen. hát végül is ilyen alapon akkor gondolkodhatunk azon is, hogy végül is Renfield az most mindig is eredendően ő is gonosz volt, hogy egyáltalán a szolgája. de nem az Nem. Pont, hogy nem Tudod? ebben gondolkodik ez a koncepció, hogy van egy eredendő, Igen. és akkor abból így legfeljebb ideiglenes hanem ott van a kitérsz, lehetőség magyarul. hanem hogy sok minden lehetsz, Uh-huh. és kérdés, hogy melyiken dolgozol, hogy mi legyél. Aha. Meg Mi melyik fér áll a bele? legjobban, gondolom, mert És végül is... egyébként azzal is foglalkozik némelyik, azzal is foglalkozik ez, hogy mi az, ami nem lehetsz, vagy nem kéne lenned, mert annak olyan súlyos következményei vannak, Igen. annyira nem te vagy, hogy belepusztulsz vagy abba, hogy nem azt éled, ami vagy a következményeibe. Igen. Tehát nem csak megengedett utakat és lehetőségeket, hanem tiltásokat és zsákutcákat is elgondol ez az irányzat. És tulajdonképpen Renfieldről is gondolhatunk úgy, hogy figyelj, lehetsz ez, csinálhatod ezt, de ez egy zsákutca. Csak beleégsz, kiégsz benne, belepusztulsz. Na nézd meg, akkor megint térjünk vissza az Engedj be című filmre. Amikor ott van az étteremben, fölvillan egy másik létlehetőség. Legalább a lehetősége. Igen. Nem tiltott, de nem választja, és választja azt, amiben belepusztul. És most itt muszáj megemlítenem kettő dolgot, mert ez annyira felizgatott, meg izgalmas, hogy pont a Rambóban van az, ugye, az első részben, hogy egy ponton ugye, hát szembesítik Rambót azzal, hogy ő micsoda. És azt mondja, hogy visszajöttem a háborúból, csitrilliárdos tankokat meg helikoptereket vezettem, és itt egy rohadt fűrész nem bíznak rám. Ja. Hogy én nem tudok más lenni, én ehhez értek. És ugyanez van, ugye, ha emlékeztek, az ellenség a kapuknál van egy párbeszéd, ugye az a mesterlövész fasziról szól, a Zajcevről, és akkor ott beszélgetnek, hogy ő kicsoda, és hát akkor így a nővel, és akkor, hogy igen, hogy ő egy ilyen vadász, egy ilyen farkas, és akkor így még keserűen mondja a faszti, hogy én legszívesebben egy szamár lennék, mert ilyen állathasonlatokról beszélnek. Mert hogy senkinek nem lesz szüksége egy mesterlövészre a háború után.
És ő nem ért semmihez. És így mondja, hogy én inkább lennék egy hasznos szamár, mert csak itt lehetek az, amiben jó vagyok. És szerintem olyan jó, ez egy olyan jó feszültség egy filmben, amikor a főhősnek olyan képességei vannak, amik egyszerre okozhatják a vesztét, vagy az adott szituációban egy ilyen nagyon nagy árral történő történetbe helyezik. Mondjuk például itt a Renfieldnél, mert azért a Renfield elvicceli meg minden, de hát nem tudom, hogy hány embert nyír ki közben, de Igen, azért igen, egy ilyen igen. 100 körül tuti van a számláló, érted? És az már azután van, hogy nem szállítja a hullákat a Hm. Drakulának, hanem csak úgy belefut ebbe abba. Kicsit Igen, ilyen önmaga áldozata is valahol. ezt hogy érted? Hát, hogy az az út, amit ugye választott, vagy amibe sodródott, attól valahol önmaga áldozatává válik azáltal, nem, hogy ő jó akarna valahol lenni, és küzd is azért, hogy jó legyen, de alapvetően egy olyan képesség birtokosa, amivel végül is, ahogy mondjuk öl. Tehát most oké, hogy rossz fiúkat teszel az útból, meg próbál jó ügy érdekében, de valahol azt látjuk, hogy Igen. semmivel sem jobb, mint a főnöke, nem? Tehát, hogy Hát ez az. Tehát, hogy ez az egészben a... pont így nem tud Igen. kitörni ebből, vagy odáig tud elmerészkedni, hogy akkor legalább megválasztja, hogy kit. Uh-huh. Tehát, De hogy Meg ugyanúgy... egyébként mekkora jó konfliktus az, hogy mekkora utat kell megtennie, hogy megint csak egy hasznos aspektusát felnövessze egy ilyen csírából, miközben érted, egy olyan pusztító aspektusa van a csúcson, ami csak romlást hoz rá. Tehát, hogy ez szerintem egy nagyon hát ez izgis az, ez az. dolog. Igen. Erről szól ez Igen. a film egyébként, hogy amikor a kis lakását elkezdi csinálni, meg És felveszi azt a nézd kis meg, mi lesz terepet. belőle. Hát igen. És visszajön a Dracula, és belép ebbe a környezetbe. És micsoda Igen, kontraszt. Hogy igen, ez vagy igen. te? Hát te nem ez vagy, elmondom, mi vagy te. És akkor jön a nagy jelenete a Jön igen, a Draculának. monológ. Azt most nem tudom, végig kattogok, mert nem ugrik be a Istennek se, hogy valahol van tök ugyanez hasonlóan, hogy kiszakad egy múltból, akar csinálni valami jót, és aztán végül Hú, Peti, tényleg, de durva, nekem is és most, nem most tudja megtiszteltál. végigvinni, és visszazuhan a Hát hány ilyen van, te jó ég? Hát sok, sok, ez igen, nem egy De tudom, film, hanem ez egy... tudjátok, ezek a klasszik gangster kiugrós filmek. az is, hát például a Carlito útja, ahol ugye a Pacino megpróbál jó útra térni, és aztán ugye a sors mégis úgy hozza, hogy nem, egyszerűen nem lehet neki. Az Oscar, Peti, az Na jó, Oscar. hát igen, igen, Az Oscar. az is ugye a klasszik Stallone. meg az a Tom Hanks-es bérgyilkosos. Na, az Az is lehet, hogy nem nagyon ide jó. való Ne annyira. lőjétek le semmilyen point, mert ezt meg akarom nézni. Én csak Igen, azt akarom igen, mondani igen. ezzel kapcsolatban, hogy lehet, hogy ő meg se próbálja már, hanem hogy nagyon sokaknak az a megoldásuk, hogy én nem, de a fiam per lányom már Még igen. igen, aha, És aha. én most azért csinálom így végig, hogy akkor legalább az Neki anyagiakat, az nem. alapokat letenni ahhoz, hogy például a mafiózók. Igen. Ugye, Igen. hogy a gyerekek nem annyira tudják, vagy hogy miből él az apuci Hm. igazából, és én nem látom, hogy ő nagyon azt akarja, hogy a fia vagy a lánya átvegye ezt. Ö, ö, Erről csak azt akarom mondani, hogy pont most hallgatok egy ilyen podcastot az orosz ilyen maffia, meg most ugye a háború révén Putyin, meg ilyen, és ott konkrétan viszont már van egy ilyen átfordulási tendencia, hogy dinasztikussá válik az uralkodó is köre. Hogy most már, dinasztikussá. igen, hogy korábban a 90-es években valóban ez volt, amit leírtál, hogy oligarchák minél inkább próbáltak átfolyni az ilyen legális bizniszbe. És kiépíteni rendes vállalat csoportokat, meg minden, ugye a Ez meg a káoszos... keresztapa volt, ugye, amikor Igen, próbáltak igen, a keresztapa is ezt próbálta pontosan, hogy a próbált... harmadikban már ebbe az ingatlan bizniszbe, ugye, Igen. immobiliárjába akartak Hm. átvenni. És hogy ott viszont az van, hogy annyira stabilá vált ez a rendszer, hogy már inkább dinasztikusan átadják a gyerekeknek, a következő korosztálynak ugyanazokat a pozíciókat, azokat a területeket. Tehát, hogy egy pont ellentétes azzal, ami mondjuk a nyugati ilyen helyeknél, vagy akár a filmekben megfigyelhető, hogy inkább a legalizáció felé törekszik. Alulról, mondjuk illegális úton meggazdagszik, és utána megpróbálja átvezetni egy ilyen legális bizniszbe ezt az egészet. Valami Igen, érdekes. de néha Bocs, ez csak egy ezt... önbecsapás, tehát mondván, hogy én most már végigviszem, hogy neked ne kelljen, de hogy
hogy lehet, hogy sokan nem választanak olyan utakat, amiket megtehetnének. És nagyon sok film persze ezt ábrázolja, hogy tényleg nem lehet, mondjuk a sötét múlt visszanyúl, érted? Tudjátok, mi De volt egy ilyen film? Nem tudom, hogy láttátok-e, Malavita. Én nekem egy nagyon kedvenc filmem, nagyon, nagyon kevésbé ismert talán, Igen, a pedig, címe pedig a megvan Tommy talán. Lee Jones és a Robert De Niro játszik benne. Én azt javaslom, hogy nézzétek meg. Ez arról szól, hogy egy magasabb szinten lévő maffiózó feladja a maffiát. És arról szól, hogy utána őt egy tanúvédelmi programban elviszik Európába, Franciaországba, egy kisvárosba. És azt a képletet mutatja be, ahogy egy ilyen bronxi, hát a klasszik ilyen Robert De Niro-s, olaszos, mafiózó családnak az árulója a családtagjaival hogyan próbál beilleszkedni egy ilyen dél-franciaországi kisvárosba. Hát vannak benne ilyen sötét vígjáték elemek, de egy olyan film, ami szerintem nagyon táncol a penge élen, hogy nem tudja eldönteni magáról, hogy mennyire akar komoly lenni, de aztán vannak benne rettenetesen komoly jelenetek. Hát igen, ez egy érdekes koktél, amikor így a stílusok csúszkálnak egymásba, mert nagyon, nagyon jól kell érteni ahhoz, hogy a rendezés úgy működjön, hogy az tényleg minden téren kielégítő legyen. Tehát, hogy ne folyjon egyik a másik kárára túlságosan rá a adott jelenetnél. Nehéz ilyen összhangot létrehozni. Tényleg most megint mindig visszanyúlok, mert ez volt az utolsó mozi élményem, ami nagyon-nagyon tetszett, a Nicolas Cage-es, ez az új, ugye az Álmaid hőse, az pont eltaláltam, ami félelmetesen jó, hogy Nem merem megnézni, pedig az nagy cucc. nagyon érdemes szerintem, nagyon jó. Érződik rajta, hogy jó lesz. Hát ja, tehát az tényleg úgy lenne jó, hogyha majd esetleg egyszer szóba ejtjük, vagy csak behozzuk, mint mellékvágányt egy film beszélgetésénél, de azt ajánlom, azt meg én ajánlom, hogy majd, ha úgy alakul, nézzétek meg, mert ott Egyébként pont hagyj meg, reflektáljam még az Ivánnál, hogy én is azt na, éreztem, hogy baromira jól érezte magát a szerepében a Cage. És ezt olyan jó volt látni. igen, igen, Én is igen, rég igen. láttam őt, és olyan jó látni, amikor egy ilyen ember, egy ekkora színész, egy ilyet megkap, és ő jól érzi magát benne. Azt nagyon jó látni. Egyébként az a durva, hogy ugye ő neki sokszor így fölhozták az évek során, hogy mennyire volt kényszer, amit csinált, úgymond a túlélésért, vagy az életben maradásért, és ő mondta, hogy ő gyakorlatilag csak olyan filmeket vállalt, amit élvezett forgatni. Tehát még a leggyengébb filmjeiben is amúgy élvezettel játszott, és ezt valahol egyébként lehet is érezni, mert az összes filmét, amit rengetegen mémként is fölhoznak, a Manditől kezdve, ott mindegyikben nagyon benne van. Tehát a Cage az tényleg olyan, hogy hát egyszerűen megszállott filmes, és még a szemetet is szereti, hogyha arról van szó, hogy megcsinálja. De hát szerencsére tényleg azt látni, hogy most már nem csak az van, mint az elmúlt 10 évben, hogy 2-3 igazán kiemelkedő filmje volt, hanem most mintha tényleg az történne, hogy visszatalált, hál' Istennek így a mederbe, amivel annól ő elindult. Hát bízunk benne, hogy ez marad is. És egyébként nem tudom, hogy a Renfieldből lesz-e folytatás, mert ugye pedzegetett mindent. Én örülnék amúgy, tehát én még simán el tudom képzelni, hogy lehetne ezt az egész dolgot folytatni, mert ahogy mondtuk, sokkal többet is ki lehetett volna hozni az alapszituációból is. Amúgy meg nem tudom, hogy bármit szeretnénk-e még hozzáfűzni, mert ez nem volt az a túl bonyolult dolog, és szerintem alaposan kiveséztük, amit lehetett, átrágtuk magunkat a vámpírfogakon. Hogyha nincs semmi, amit még szeretnétek hozzáfűzni, akkor én azt mondom, hogy kerekítsük le a mai adást, és aztán találkozzunk minél előbb újból. én összefoglalásképpen azt mondanám, hogy én Na, megnéztem volna ezt nem rendőrös akcióvígjáték horrorban, hanem uh-huh. ugyanezzel a szereplőgárdával, vagy hasonló szereplőgárdával, de drámában. Igen, én is. Ezt abszolút adom, És hogy, hogy hogy én annyira néznék már valamit, ahol van valami normális terápiás folyamat, hm. rendesen ábrázolva. Főleg, ha csoportterápia is van benne. Csabi, neked bármi még?
Hát nem tudom, szerintem nem. Szerintem úgy nagyjából. Igazából érted, itt lehetne, pont ezt beszéltük, hogy nem szeretnénk ilyen Persze. mélyen belemenni, és én ebben komfortos vagyok, én ennek örülök. De nyilván itt komoly értelmezési rétegek vannak azért a Lupónak hívták a fiút, ugye? A gangster srácot. Az édesanyja kapcsolata, és Renfield és a vámpír között, ahogy egymásra talál a két ilyen főgonosz, akkor ezeknek az ilyen tükörhelyzete. Tehát, hogy itt Persze, megcsinálták millió azt a dolog. filmet, Meg, átgondolta meg. azért ezt a Volt. rendező, Igen. és mondom, pont ezért még talán ez is beleszámít abba, hogy én nekem miért nem egyértelmű Figyelj, a foglalás. semmi gond, mert ettől szép ez az egész, hogy mindannyian picit másképp látjuk, még hogyha bizonyos dolgokban egyezik is a véleményünk, meg hát ezért beszélgetünk ezekről a filmes csodákról, vagy éppen kevésbé csodákról. Viszont örülök annak, hogy újra összeültünk. Jó ez a mozibüfé, és én azt mondom, hogy folytassuk is. Mindenképpen érdemes időt szánni rá, és hát remélem a hallgatóknak is tetszik majd az újabb adás. Szóval zárószónak annyit tudok mondani, hogy maradjatok így. Mi is maradunk, mert mi így nézünk, és hát folytatjuk legközelebb. Sziasztok! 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 Ha te is kapcsolaton belüli bántalmazás, erőszak áldozata vagy, az alábbi elérhetőségeken találhatsz magadnak telefonos segítségnyújtást, tájékoztatást, segítőcsoportokat, pszichológiai és jogi segítséget. nane.hu +36 80 505 101, a Patent Egyesület jogsegélyszolgálata patent.org.hu, az Ökumenikus Segélyszervezet elérhetősége segelyszervezet.hu.